Várjál! Meglett! Fuss utána! Azt a kurva hétszentség! Fejtsd meg! Fogd meg a csacsit, fejtsd meg! Ám sokáig nem tudnak menni. Kapd a lábát! Szaladj meg! Várjál ki neki. Kom már! Bazd meg! Nem a megvaló! Ne menj ám alól! Milyen baj? Hadd fogja meg, csapjon rá, igaz nem olyan, hogy nem csapott rá seggére. Azért azt megrúgja. Nem rúgja meg. Siket fehér. Csapd rá! Jó, meg valaki jön. Szalasd meg! Mindjárt fejjel belegel. Azért rúg a tehén is. Hogy áthajtsuk a kártyát.